Üdvözlök mindenkit az első Magyarországi Smart Home Expo alkalmából. Köszönjük a szervezőknek, hogy létrehozták ezt az eseményt. Én Kálmán Gergely vagyok, az Access Point Kft. Beszerzési igazgatója, de nem csak beszerzési ügyekkel foglalkozok, hanem termékfejlesztéssel is, a termékfejlesztés kapcsán pedig elég mélyen bele kell ásnom magam a technikai részletekbe is. Az előadásomban a 2,4 GHz-en egymással viaskodó adatátviteli megoldásokkal fogok foglalkozni, név szerint a Wi-Fi-vel, a Zigbee-vel és a Bluetooth-szal, és ezeket biztos összehasonlítjuk a manapság oly nagy népszerűségnek örvendő Z-Wave szabvánnyal is. Kezdjünk is bele. Miért pont 2,4 GHz? Miért tömörül ennyi adatátviteli technológia ezen a sávon? Először is érdemes tudnunk, hogy mi az az ISM sáv. Az ISM sáv egy olyan nemzetközi megállapodás eredménye, ami azt a célt szolgálta, hogy ipari, tudományos és gyógyászati célra legyen egy szabadon felhasználható frekvencia a vezeték nélküli rendszerekhez. Azóta ez rengeteget változott, és a felhasználás az tulajdonképpen nagyon sok esetben el is hagyta ezeket a területeket, és utat tört a magánszférába, és ott óriási sikereket ért el. Tehát a 2,4 GHz egy ISM sáv. Azon belül is egy olyan speciális darab, ami világszerte, ténylegesen világszerte szabadon felhasználható, talán csak egy ország kivételével, és az Észak-Korea, ezeket a rádiókat, melyek ezen a frekvencián működnek, bekapcsolhatjuk, üzemeltethetjük, használhatjuk mindenféle engedélyeztetési eljárás vagy licencdíj megfizetése nélkül. Ha ezeket a termékeket használhatjuk mindenhol, akkor a tömeggyártásukat tulajdonképpen sokkal nagyobb méretekben lehet elvégezni. Ebből adódóan gazdaságosan létrehozhatóak ezek a termékek, a fejlesztés és gyártás költségeit több termékre tudják ráosztani, továbbá a szállítás is egyszerűsödik, mert ezeket a termékeket nem kell minden országban vámolni, speciális eljárásokkal engedélyeztetni, hogy egyáltalán beszállíthassuk az országba. És ez egyértelmű előnyt fog generálni, amikor a fogyasztói árakat vetjük össze más olyan technológiákkal, melyek nem ezt a frekvenciasávot használják. Kezdjük a Wi-Fi-vel, mint az egyik legelterjedtebb vezeték nélküli technológiával, ami a 2,4 GHz működik. Jelenleg a 6. generációjánál tart, aminek köszönhetően 2.4-en 1 és 143 megabit között tudunk adatátvitelt megvalósítani, mindez természetesen 20 MHz-es raster esetén. Mindenki tudja, csillagpontos felépítéssel működik, tehát AP-król és kliensekről beszélhetünk. A kliensek roamingolnak a különböző AP-k között, hogyha kiérnek a hatókörükből, és újabban felütötte a fejét a mesh, de ez ne kavarjon meg senkit, a mesh jelen esetben csak az AP közötti gerinc kapcsolatra korlátozódik. Ebből adódóan nem olyan előnyökkel jár a használata, mint az IoT szabványokban implementált mesh megoldások esetén. Hátránya, hogy viszonylag széles rastert használ, tudjuk, hogy a szabad 2,4 GHz-es tartományban összesen 3 csatorna létezik, név szerint az 1-es, 6-os, 11-es, melyek nem lapolják át egymást, ezáltal nem generálnak interferenciát egymásnak. Kijelenthetjük, hogy a 2,4-es sávot elég pazarlóan használja, ha IoT szempontból vizsgáljuk, és pont ebből adódóan jobban ki van téve az interferenciának, mert egy adásszelet ilyen széles rasteren valósul meg, ergo, ha belezavarunk csak egy-két kis helyen, akkor is az egész 20 MHz-en történt átvitel meghiúsulhat, újra küldést eredményezve. Ezen kívül negatívuma, hogy drága. Ha megfigyeljük a különböző újabb és újabb szabványok implementálását, akár azonos gyártók termékeiben, azt vehetjük észre, hogy az NS rendszereknél drágábbak voltak az AC-sak, az AC-saknál drágábbak voltak az AC Wave 2-esek, majd ezeknél megint drágábban jönnek az AX-es megoldások, tehát itt nem érvényesül a fejlettebb technológia olcsóbban elv, ami egyébként a számítástechnika más iparágaira jellemző, egész egyszerűen azért, mert a fejlettebb technológia itt ténylegesen további számítási kapacitás bevonásokkal jár, újabb antennák, újabb bonyolult rendszerek implementálását igényli, és ezek pedig egyértelműen a költség növekedéshez vezetnek. Ezzel ellentmondhatnak bizonyos IoT gyártók megoldásai, mert ezek igen olcsón elérhetőek, de ez abból adódhat csak, hogy elavult, 2-3 generációval régebbi szabványokon alapuló Wi-Fi technikát alkalmaznak, ami pedig
az egész Wi-Fi hálózatra negatív hatással lesz. A következő legyen a Bluetooth, szintén nagyon rég velünk van ez a technológia. Korábban az IEEE jegyezte a 802.15.1-es szabvány alatt, de ez később az IEEE-től átkerült a Bluetooth SIG-hez. Ez a technológia egy merőben eltérő frekvencia használatot alkalmaz, és ez pedig az úgynevezett frequency hopping, ami annyit jelent, hogy az adott csatornákat dinamikusan váltogatva valósítja meg az adatátvitelt, ami kezdetben biztonsági célokat szolgált, manapság inkább az interferencia kiküszöbölésére hivatott. Ennek már az 5. generációját éljük, ami a legfontosabb és az IoT szempontból mindenképp megjegyezendő képessége, hogy nagyon kevés energiát használ, ezt BLE-nek nevezzük, tehát mint Bluetooth Low Energy, viszont az alacsony fogyasztás ellenére is viszonylag nagy sávszélességeket tud lekezelni. A legújabb 5.1-es kiegészítésben 125 kB per szekundumtól egészen 2 MB per szekundumig 4 lépcsőben képes adatátvitelt megvalósítani, de hogyha ennél nagyobb sávra lenne szükségünk, akkor képes pont-pontban 24 megabitre is. Ilyenkor egyébként ez egy kicsit csalóka, de átáll 802.11, tehát Wi-Fi pont-pont módban annak az idejére, amíg ezt a nagyobb sávszélességet szeretnénk átvinni. Az 5.1-jel jött a mesh képesség is, ami az IoT szempontból a másik legfontosabb képessége lett. Jelenleg még egész kevés gyártó aknázza ki az ebben rejlő lehetőségeket, de látunk már erre példákat. Ott van például a Yeelight. A Yeelight okos világítási megoldásai, amik Európában egyébként még nem kaphatóak, de én már találkoztam velük az amerikai CES konferencián. Ott egy komplett okos világítási rendszert demoztak, Bluetooth mesh alapon. Nagyon sok speciális képessége van a Bluetoothnak, optimalizál hangátvitelre, akár beltéri navigáció megvalósítására, még arra is képes, hogy az adott érkezés vagy távozás irányát megbecsülje, amire nem sok más technológia alkalmas manapság. Fogyasztása, mint említettem, nagyon alacsony, itt is ugye a sleep módok elérhetőek. Egyedüli hátránya talán az, hogy viszonylag drágák a termékek, hogyha összevetjük az előbb említett Yeelight megoldásait, amik minden más tekintetben jellemzően olcsóak a piacon, de ezek a Bluetooth-os megoldások jóval drágábbak, mint a konkurens technológiákat alkalmazó, de azonos világítási megoldások. A harmadik ma tárgyalt technológia a Zigbee, ezt az IEEE jegyzi szintén 802.15.4-es szabványszám alatt. Ez egy nyílt IoT standard, amit azzal a céllal hoztak létre, hogy legyen alacsony fogyasztású, alacsony sávszélességű és alacsony költségű. Ebben tér el alapvetően mindenképp az előzőektől, mert ez kifejezetten költségben is optimalizál a fogyasztás mellett, de mindemellett azért 250 kilobit per szekundum átvitelére alkalmas. Mesh felépítés tulajdonképpen korlátlanul, a szabványban 65 000 nód van megjelölve, azért ekkora méretű rendszert még nem láttunk, de nem is ez a fontos ebben, hanem az, hogy kvázi korlátlanul bővíthető, és ami még nagyon fontos, hogy nincsen hop limit, ami azt jelenti, hogy a mesh, ami felépül, nincsen limitálva abból a szempontból, hogy hány routeren keresztül jut el A pontból B pontba az adat. A Zigbee 3.0-val bejött a képbe az úgynevezett Green Power, ami a Bluetooth Ultra Low Energy-vel van nagyságrendileg pariban. Az egyedüli negatívuma ennek a technológiának az, hogy míg a 3.0-ás előtti specifikációkban jelen voltak a gigahertz alatti frekvencia sávok, addig a 3.0-ból ezt már kivették, ez már csak a 2,4 GHz-es sávra fókuszál, és így jön a negatívuma ennek az adatátviteli technológiának, ami pedig az, hogy interferenciától sújtott spektrumban kell működnie. És akkor pár szót a Z-Wave-ről, mint konkurens szabványról. Itt is a harmadik generációt éljük, voltak a 300-as, 500-as és most a 700-as csipek, gigahertz alatt működik, körülbelül 100 kilobit átvitelére alkalmasak, ultra nagy hatótávra, az alacsony frekvenciából adódóan alkalmasak, szintén mesh felépítésű hálózatokat tudunk létrehozni, de itt limitálva vagyunk maximálisan 4 hopban. Nagy előnye az Z-Wave-nek az association groupok vagy csoportok, melyek azt teszik lehetővé, hogy akár a központ kihagyása nélkül is megvalósulhassanak olyan automatizmusok, amiket előre beprogramoztunk az adott aktorokba vagy szenzorokba. Hátránya vagy bizonyos tekintetben előnye, hogy ez nem egy nyílt szabvány,
hanem ez egy úgynevezett proprietary adatátviteli megoldás, amit a Silicon Labs fémjelez. Ebből adódóan a piacon jóval magasabb áru termékekkel lehet találkozni, mint Zigbee esetén. Hátránya lehet még, amit jelenleg nem feltétlenül érzünk, de a 868 MHz-es sáv, amit az EU-ban használhatunk, az egy 2 MHz-es sáv mindösszesen. Ebből adódóan például a Zigbee-nek egyetlen egy csatornája valósult meg itt, és erre a gigahertz alatti szabadon felhasználható tartományra más technológiák is fenik a fogukat, így például a Wi-Fi Halo, ami ugye szintén ebben a frekvencia sávban próbál majd utat törni magának hamarosan, de Magyarországon már jó pár LoRa és Sigfox hálózat is kiépült, ami szintén ezt a frekvenciát használja, tehát ezzel csak azt akarom jelezni, hogy az interferencia, mint olyan, nem igaz, hogy nem létezik ezen a sávon. Az egyszerűség kedvéért készítettem egy táblázatot az előbb taglalt 4 szabvány összehasonlításának leegyszerűsítéséhez. A Wi-Fi sávszélessége igen magas, ezt az előnyére írhatjuk, de a hatótáv ebből adódóan vagy rövid, vagy közepes, annak függvényében, hogy hány access pointot alkalmazunk az adott terület lefedésére. A fogyasztása igen magas, a konkurens technológiákéhoz képest, jól példázza, hogy szenzor megoldásokat nem igazán lehet olcsón piacra dobni, és még ezek is jellemzően éves vagy annál rövidebb üzemidővel működhetnek, míg a konkurens megoldások 2-3 éveket, akár 5 éveket is tudnak nyújtani. A skálázhatóság viszonylag alacsony, főleg abból adódóan, hogy a Wi-Fi-t nem csak IoT célra használjuk, hanem ezzel szeretnénk kiszolgálni a mobileszközeinket is, a tévénket is, de a légtisztítónkat is. A költsége azt azért nem jelöltem sem zöld, sem piros színnel, mert annak függvényében, hogy éppen a Wi-Fi szabvány melyik generációját implementálják adott termékbe, abból adódóan ez lehet olcsó is, meg drága is. A Bluetooth-nak értelemszerűen a mesh felhasználását jellemeztem ebben a táblázatban. A sávszélesség az elég flexibilis, akár a 125 kilobittel a 2 megabitig is terjedhet, a hatótáva viszonylag magas, pont abból adódóan, hogy megfelelően implementálja a mesh-t. A fogyasztása az itt taglaltak közül a legalacsonyabb, a BLE Ultra Low Power megoldásoknak. A skálázhatósága az nagy, szintén a mesh-ből adódóan. A Bluetooth mesh megoldások költsége viszont magasabb, például az itt tárgyalt Zigbee-nél. A Zigbee esetén az alacsony sávszélességet nem jelöltem negatívumként, mivel hogy az IoT felhasználásra bőven elegendő, amit ez a szabvány tud. Viszont a hatótávja nagy, a meshnek köszönhetően a fogyasztása nagyon alacsony, a Bluetooth-éval vetekszik, a skálázhatósága nagy, a mesh hoppok száma sincs limitálva, a költsége viszont igen alacsony. Ha ugyanezen tényezők szerint hasonlítjuk a Z-Wave szabványt az előbbiekhez, akkor itt is kijelenthetjük, hogy a sávszélesség alacsony ugyan, de ez nem negatívum, mert elegendő arra, amire szánjuk. A hatótávja nagy, a legnagyobb az itt tárgyalt technológiák között, akár mesh nélkül is kilométeres távolságokat lehet vele áthidalni. A fogyasztása alacsony, és az elsősorban a legújabb 700-as csipek alkalmazása mellett igaz. A skálázhatósága nagy, bár a Zigbee-hez nem fogható, költsége viszont abból adódóan, hogy nem egy nyílt szabványról beszélünk, megint a magasabb kategóriában van. Az előadásom legfontosabb mondanivalója a 2,4 GHz-es spektrum különböző szabványok általi felhasználása, ezek különbségei, amit ezen a dián jól láthattok. Ugye a 3 említett Wi-Fi csatorna lefedi tulajdonképpen az egész szabad spektrumot, amíg ugyanezt a spektrumot a Bluetooth az például 40 csatornára bontja, és a Zigbee az 16 csatornát jelöl ugyanebben a spektrumban. Hogyha ezeket egy időben akarjuk alkalmazni, akkor elsőre elég kaotikus kép tárulhat elénk, de inkább nézzük a részleteket. Rendben, akkor lássuk, hogy az előbb taglalt technikák hogyan használják a 2.4-es spektrumot. Tehát egyrészt van a Wi-Fi ezen a sávon, ami 3 csatornájával le is fedi az egész spektrumot. Nagyon fontos tudni, hogy interferenciát csak akkor okozhatunk, vagy szenvedhetünk el, amennyiben adás van abban az adott idő pillanatban. És így érdemes vizsgálnunk azt a szenáriót, amikor a Bluetooth és a Wi-Fi egy időben kommunikál, ami körülbelül így néz ki. Talán túl gyors is volt, de a kedvetekért megismétlem még egyszer. Ez az úgynevezett frequency hopping, ami tulajdonképpen abból áll, hogy az adást szeletekre bontjuk,
ezeket a szeleteket pedig különböző csatornákon küldjük át az adás és a vételi pont között, és ebből adódóan a Bluetooth kevésbé szenvedhet az interferenciától, mert míg a Wi-Fi egy adott csatornán ad és vesz megállás nélkül, addig, amíg arra szükség van, addig a Bluetooth folyamatosan, dinamikusan váltogatja a csatornákat, ezáltal, ha bele is talál egy olyan környezetbe, ahol éppen adás zajlik, és ez az interferencia akkora mértékű, ami újraküldést eredményez, akkor a következő csomag már várhatóan egy másik csatornán jut át a fogadó félnek, ebből adódóan ott kevesebb eséllyel találkozik interferenciával. Nem kell az újraküldésekkel törődni. Ebből a szempontból a Wi-Fi hátrányban van, mert ő viszonylag széles spektrumot használ, ezáltal valósulhatnak meg a több száz megabites adatátvitelek, de ha IoT felhasználás szempontjából nézzük, akkor ezekre amúgy sincs igény, és csak feleslegesen foglalja a szabad frekvenciasávot. Ehhez képest a Zigbee hasonlatos módon a Wi-Fihez azon a csatornán próbál kommunikálni, amit korábban beállítottunk a hálózaton. Ha a Wi-Fi-t és a Zigbee-t szeretném összehasonlítani, akkor a Zigbee azon előnye mellett nem lehet elmenni, hogy szűkebb csatornákat használ, 2 MHz-es blokkokat a Wi-Fi 20 MHz-eséhez képest. Ebből adódik, hogy az ábrán a Zigbee tüskéi magasabbra érnek, mint a Wi-Fi trapéz alakú blokkjai. Ennek az oka a szűkebb raster miatti alacsonyabb thermal noise, amiben nem mennék bele, de ha egyszerűen akarom mondani, akkor a kisugárzott teljesítmény csak egy 2 MHz-es blokkban összpontosul, a Wi-Fi-nek azonos teljesítmény 20 MHz-en történő eloszlásával szemben. A megnövekedett thermal noise hatás akkor is tetten érhető, ha a Wi-Fi-nket 20 helyett 40 MHz-en üzemeltetjük, így tovább csökken az áthidalható távolság. Ebből az adódik, hogy adott 2 pont között azonos kisugárzott teljesítmény mellett jobb lesz a jelzaj viszonyunk Zigbee alkalmazása esetén. Ha Zigbee hálózatot akarunk üzemeltetni a 2.4-es spektrumon, akkor érdemes tudni, hogy van 4 olyan Zigbee csatorna, melyek kevésbé szenvednek a Wi-Fi által generált interferenciától abban az esetben, ha csak az 1-es, 6-os és 11-es csatornák vannak üzemben az adott területen. Amennyiben már más sávokat is alkalmaznak, akkor ez az előny eltűnik, de mit tegyünk, ha mindenképp interferencia által sújtott területen kell üzemeltessük Zigbee hálózatunkat? Két egymástól független kutatás is kimutatta, hogy abban az esetben, hogyha egy területen Zigbee és Wi-Fi hálózatot üzemeltetünk, akkor az átfedésekből adódóan a center frekvenciák közelében nagyobb interferenciával számolhatunk, mégis az adatátvitel sikeres tud maradni, míg a széleken a packet loss jóval magasabb arányban jelentkezik, ami az adatátvitel elsődleges ellenfele. Tehát, ha interferenciában akarunk működni, javasolt inkább a center frekvenciák üzemeltetni a hálózatunkat. Oké, de mi a baj a Wi-Fi-vel? Miért ne ezt a széles körben elterjedt technológiát alkalmazzuk az IoT célokra? Egyrészt azért, mert a Wi-Fi-t használjuk másra is, és az az elsődleges feladata, hogy a mobileszközeinket kiszolgálja. Ha csak egy 3-5 fős családot veszünk alapul, ami egy háztartásban él, akkor kijelenthetjük, hogy per fő manapság 1-2 eszköz legalább már jelen van, de akár 3 is, és ez az arány az idő előre haladtával egyre egyértelműen inkább a 3 felé fog tendálni per személy, mert biztosan van egy mobileszközünk, ezen túlmenően van valami nagyobb kijelzővel ellátott eszközünk, amin valamilyen munkát akarunk megvalósítani, vagy tanulni akarunk, ez lehet laptop, tablet, bármi, és ezen kívül még ott vannak a hordható eszközök, amik szintén a nagyobb adatátvitel érdekében néha-néha csatlakoznak a Wi-Fi-re. És ezek csak a mobileszközök. Ezen túlmenően ott vannak azok a háztartási berendezéseink, amik szintén a Wi-Fi-re fognak támaszkodni, legyen az egy robotporszívó, egy légtisztító, egy párásító, akár az okos sütők, az okos hűtők és az okos mosógépek, de várhatóan a családban lesz még egy nyomtató, és ne feledkezzünk meg az okos hangszórókról, amik szintén Wi-Fi-t kívánnak, mivel hogy nagyobb sávszélesség igényük van, mint egy-egy IoT megoldásnak. Ha ezeket összerakjuk, akkor alapvetően onnan indulunk, hogy akár 25-35 eszközünk is lehet, úgy, hogy a ház vagy lakás alapinfrastruktúrájával még nem is számoltunk. Ha azt vesszük alapul, hogy
egy szobában legalább 2, 3, 4 szenzorra van szükségünk, továbbá aktorokból is 2, 3, 4, 5 akár szóba jöhet, akkor ez egyértelműen abba az irányba mutat, hogy amit lehet, azt a Wi-Fi-ről offloadoljunk, és egy erre a célra optimalizált adatátviteli technikát alkalmazzunk, és ez az alapinfrastruktúra ne is függjön lehetőleg attól a Wi-Fi-től, ami inkább csak egy másodlagos felhasználást szolgál. Oké, de a működését tekintve mi a probléma a Wi-Fi-vel és az IoT felhasználással? Ugye a Wi-Fi a dizájnjából adódóan folyamatos kommunikációt igényel. És az, hogy mi nem feltétlenül forgalmazunk számunkra hasznos adatokat a Wi-Fi hálózatunkon, az nem jelenti azt, hogy az eszközeink nem kommunikálnak akár megállás nélkül a hálózatban. Ennek az oka, hogy a Wi-Fi a működését fenntartandó úgynevezett management frame-ekkel operál, ami azt eredményezi, hogy az AP-k szinte megállás nélkül broadcastolnak bizonyos olyan management információkat, ami ahhoz kell, hogy a hálózat működőképes maradjon. Ilyenek például azok a beaconök, amik az SSID sugárzásáért felelősek. De ugyanígy kommunikálják az elérhető jelszinteket, a csatornát, amin az adott adatátvitel megvalósul, és még sok minden egyebet. Ez egy alapterhelést jelent a hálózaton, anélkül, hogy mi bármi hasznos adatot átvinnénk. Ezen túlmenően a hálózaton lévő eszközök, legyenek azok laptopok, tabletek, telefonok, hangszórók, vagy bármi, amit applikációval akarunk vezérelni, broadcastolnak bizonyos információkat, hogy amikor meg akarjuk őket találni, akkor elérjük őket. És ezek az úgynevezett broadcast üzenetek a hálózat minden tagjának kiküldésre kerülnek. És mivel hogy ezeknek céljuk, hogy mindenhova elérjenek, ezért a Wi-Fi hálózat a legalacsonyabb moduláción kommunikálja őket, aminek az az eredménye, hogy sok kliens esetén az AP-nak a legtöbb idejét azt teszi ki, hogy 1 vagy 6 megabiten kommunikál a kliensek felé, holott akár 100 megabitekkel is tudna hasznos adatot átvinni. Az alábbi ábra jól mutatja, ami a Ubiquiti-től származik, hogy egy 5 AP-s rendszeren 400 kilobitnyi broadcast forgalom az access pointok airtime-jának a 80%-át kiteszi. És afölött a hasznos adatátvitel, amit itt unicast-tal jelölünk, az csak 6 és 20 megabit között terjed, viszont az access pointunk idejét teljesen leköti. Ez jól mutatja, hogy az airtime egy olyan tényező, amivel nagyon fontos számolnunk, hogyha Wi-Fi hálózatokról beszélünk. Mert jellemzően a fejekben a Wi-Fi-nek csak a sávszélesség általi meghatározása szerepel, de az mindig egy ideális állapot szerint megjelölt maximum sávszélesség, amitől a valós élet jellemzően eltér. És ez okozza azt, hogy az akár gigabites adatátvitelre hivatott Wi-Fi sok kliens esetén akár 20 megabit sávszélesség fölötti eredményeket sem tud hozni. Mondhatják a hozzáértők, hogy rendben, majd én külön SSID-ba szervezem az IoT eszközeimet, és ott majd blokkolom a broadcast forgalmat. De gondoljunk bele abba is, hogy amikor egy-egy újabb SSID-t állítunk üzembe, azzal a management forgalmunk újra csak nőni fog, mert a Wi-Fi szabványból adódó management és control frame-eket ezeken is kommunikálni kell, és ezek megint jelentős kapacitás csökkenést hoznak, és ezekre megint airtime-ot kell allokálni. Gondoljunk csak bele, ha van egy belső hálózatunk, egy guest hálózatunk, továbbá egy IoT hálózatunk, akkor már 3-szor annyi management és control frame-et kell az access point-nak lekommunikálnia a kliensek felé, és hogyha az IoT felől közelítünk, akkor az látható, hogy 50-100 klienssel növeltük az amúgy másra is használt hálózatunk terheltségét. Ezt a videót csak azért tettem be nektek, hogy lássátok, hogy például az én hálózatomban hány szolgáltatást broadcastolnak a kliensek, legyenek azok telefonok, szenzorok, központok, hangszórók, vagy akár csak egy okos tévé. Oké. De majd a Wi-Fi 6, meg a Wi-Fi 6E, az majd megoldja a problémánkat elvégre, az már IoT-ra is van optimalizálva, nem? Azt kell mondjam, hogy egyrészt azt még nem tudjuk, hogy a Wi-Fi 6-os IoT-re optimalizált megoldások milyen áron fogják elérni a piacot. De az kijelenthető, hogy az újabb és újabb Wi-Fi szabványok mindig drágábban kerültek piacra,
mert bonyolultabb technikát alkalmaztak. Nem lesz ez másképp a Wi-Fi 6-nál se várhatóan, és amiben a Wi-Fi 6 előnyt hoz a korábbi technológiákhoz képest, az elsősorban az UFDMA, ami azt jelenti, hogy egy adott kliensnek elég lesz majd 2 MHz-en, ismerős? 2 MHz-en kommunikálnia ahhoz, szemben a korábbi megoldások 20 MHz-eivel, hogy egyetlen kliens kis adatmennyiségét is kiszolgáljuk, valamint a target wake time, ami pedig azt teszi majd lehetővé, hogy a Wi-Fi szenzorok ne csak 1 évet bírjanak, vagy inkább ennél kevesebbet a felhasználóknál, hanem hosszabb ideig húzhassák. De ettől függetlenül az előbb említett hátrányai annak, hogy mindenünkre is a Wi-Fi hálózatot akarjuk alkalmazni, nem fognak elmúlni. Tehát ha valaki most okos otthon épít, jobban teszi, ha a Zigbee vagy a Z-Wave felé megy el. A Bluetooth csak azért nem említem, mert igazából nem nagyon érhetőek el még a piacon széles körben a Bluetooth Mesh-t alkalmazó termékek. Tehát interferencia. Mit tegyünk, ha Zigbee-t akarunk használni, mert mint elmondásra került, ez a legolcsóbb technológia, jóval olcsóbb, mint bármelyik említett, kivéve az elamult Wi-Fi-s megoldásokat, amik viszont nem potensek IoT szempontból. Hát egyrészt úgy, mint egy vezetékes hálózatot, tervezzük meg. Tehát a hálózati topológiát ugyanúgy, mint vezetékes rendszerek esetén meg kell bizony tervezni. Tudnunk kell, hogy hol vannak a routereink, hol vannak az end device-aink, hogy ezek az end device-ok mely routerekre fognak csatlakozni, valamint úgy építsük fel a hálózatunkat, hogy e szerint is álljanak össze lehetőleg. Nagyon fontos, hogy a Wi-Fi AP-k és a Zigbee koordinátorokat megfelelő távolságra helyezzük el. Ha 1-1,5 méterre szeparáljuk az eszközeinket, 10-15 dB különbségek is lehetnek a zajban. Másik nagyon fontos dolog, hogy úgy, mint manapság, amikor üzembe helyezünk egy Wi-Fi hálózatot, először mérjük meg, hogy milyen interferencia van a helyszínen, és ennek megfelelően válasszunk csatornát. Nagyon fontos, hogy nem egyszerű telefonos Wi-Fi jelszintmérést érdemes végezni, hanem egy valódi spektrumanalizátort használjunk, ami nem csak a Wi-Fi csatornákat különbözteti meg, hanem az egyéb 2,4 GHz-et alkalmazó berendezéseket is kimutatja. Itt nem kell arra gondolni, hogy ezek több százezeres kütyük lennének, erre esetleg adhatunk tippeket később. Nagyon fontos még, hogy azon a területen, ahol az Zigbee hálózatunkat üzemeltetjük, ne hajtsuk túl a Wi-Fi access pontjainkat, mert az jelentősen befolyásolni fogja a Zigbee hálózatunk működését. Tartsuk be a maximum 100 mW-os kimenő teljesítményeket, több AP esetén ezeket még mérsékelhetjük is. Valamint, ami a legfontosabb, és itt a Zigbee előnyét kamatoztathatjuk, az pedig a mesh felépítés, a mesh topológia, ami pedig azt teszi nekünk lehetővé, hogy minél több nóddal építünk fel egy hálózatot, a többszörös kapcsolatok miatt annál biztosabb lesz az adatátvitel, és annál megbízhatóbb lesz okos otthon rendszerünk. Lássunk 2 példát, hogy mely csatornákat használhatjuk bizonyos rendszereknél. A Philips Hue elég elterjedt, ezért kapott egy szlájdot. Itt jelenleg 4 sávot használhatunk, a 11-es, 15-ös, 20-as és 25-ös csatornákat. Látható, hogy a Philips mérnökei is betették pont azokba a résekbe az előnyben részesített csatornákat, melyek várhatóan kevesebb interferenciától fognak szenvedni. Az Atom-féle HOMI központ erre rátesz egy lapáttal, és összesen 11 csatornát támogat, nagyon fontos, az 5-ös firmware verziótól kezdődően, így még több lehetőségünk van zajos környezetben megbízható Zigbee hálózatot üzemeltetni. Akkor beszélgettünk a szabványokról, beszélgettünk arról, hogy hogyan hatnak egymásra, arról nem beszélgettünk, hogy mit mire érdemes alkalmazni. A Wi-Fi-nek a fókusza a mobileszközök, hát használjuk is erre. Egyéb IT eszközök, mint nyomtatók, esetleg biztonsági kamerák, babakamerák, okos hangszórók, televíziók, háztartási gépek, klímák, légtisztítók, de akár robotporszívókat is érdemes ezzel a szabvánnyal kiszolgálni. A Bluetooth-t érdemes, mivel hogy jelenleg még nem elérhetők a mesh megoldások, inkább az audio eszközeink, fülhallgatóink, fejhallgatóink céljára kihasználni, de a beltéri helymeghatározás nagy erőssége a Bluetooth-nak, ezt kihasználhatjuk például okos zárak esetén. Itt nagyon fontos, hogy melyik irányból érkezünk
az árhoz, annak függvényében nyithat vagy zárhat, és nem mennék el szó nélkül a tagek mellett, melyeket arra használhatunk, hogy érzékeljük bizonyos tárgyaink jelenlétét, melyekre ezeket a tageket rögzítettük. A Zigbee, mint kifejlesztésének elsődleges vezérelve, az okos otthonok alapinfrastruktúrára érdemes felhasználnunk, fűtés, hűtés, szelepvezérlés, termosztátok, világítótestek, világítás szabályzás, árnyékolás vezérlés, áramkörök vezérlése, valamint nem utolsó sorban a szenzorok, melyekben nagyon nagy előnnyel indulnak más szabványokkal szemben. A Z-Wave pedig pont ugyanarra való, mint a Zigbee. Az erősségei ugyanabban rejlenek, csak drágább. És akkor még pár szót arról, hogy az Access Point Kft. Milyen stratégiát képvisel. A mi koncepciónk inkább arról szól, hogy a különböző részegységeket azt szerint válogathassuk meg, hogy éppen az adatátvitel szempontjából, vagy a költségvonzat szerint a legoptimálisabb döntéseket hozhassuk. Ezért tettük le a voksunkat az Atom Homi okosotthon mellett, mert ez rengeteg interfészt foglal magába, Z-Wave-es, Zigbee-s, Wi-Fi-s, Bluetooth-os, infrás, valamint 868 MHz-es rádiókat is, melyek segítségével ez a központ tulajdonképpen az okosotthonok svájci bicskája. Mi sem példázza jobban, hogy az ezen a szlájdon látható termékekkel való kompatibilitást maga az Atom fejlesztette le, és biztosítja a felhasználók számára, de jó pár gyártó saját maga vette kezelésbe a kompatibilitásnak a fejlesztését, így, ha valaki okosotthon telepítőként ezzel a központtal szeretne az ügyfelei felkéréseire felelni, akkor biztos lehet benne, hogy a szlájdon látható gyártókra számíthat. Ezen hivatalos appokon túlmenően tudomásunk van róla, hogy más gyártók is kacérkodnak a kompatibilitás házon belüli fejlesztésével, de ezek jelen pillanatban csak külső fejlesztők támogatásával járulnak hozzá ehhez az ökoszisztémához. Az itt felsorolt gyártókon túlmenően a kompatibilitási lista jóval szélesebb, de ezek már biztos azok, amire egy okosotthon telepítő támaszkodhat hosszú távon. Köszönöm a figyelmet, Kálmán Gergely voltam, kérdések esetén keressetek elérhetőségeimen.